Kedves hallgatóink! Önök az Osiris együttes hanghordozóját hallgatták. Ez az a fajta zene, ami a kereskedelmi rádiók CD lejátszóját nem fogja elkoptatni. Sajnálom, fiúk, ennyi! Micsoda? Nehogy már! Tudunk mi mást is játszani, nem? Tudunk. Slágeresek! Atta, üsse! Azt mondja, hogy... Neked az életen semmi gondod soha nem volt, védtek minden mocskos veszélytől. A baba, a mama kedvence voltál, éld egész, ne fingot sincs az egészről.